Kapcsolj fel! Akkor miért hívtál engem? Kovali! Miért hívtál a kalába? Milyen nehéz volt magamba tartani ezt a... Gótató! Hát mindenkinek voltak ott a bulin. Senki nem szólt, mert mindenki itt akart. Na, vedd be a kabátot. Hallod, már tudod, mióta elmondták az, hogy kiutáltatják magukat vele? Piercingje van. Szia! Köszönj a többieknek is, és akkor köszönjük a többieknek. Ha már mindenki megtalálkoztak. Velem még nem. Lehoznám még. Még velem nem. Van neki is egy ajándékunk közösen. Van egy közös, de ahhoz így fordulj el egy kicsit. Ne oda menjen, ide! Ide gyere! Ide gyere, ide! És itt várjál, jó? És nem nyithatod ki a szemed, most csukd be, mindjárt lehoz. Csukd be a szemedet, mi látjuk el? Nem szabad. Very small. Close your eyes. Csak én vagy. Még nem. Még nem nyithatod ki a szemed, még nem. De most kinyithatod. Fordulj meg! Van! Oh dear. That's a good one, isn't it? Boldog ünnapot. Ilyenek vagyok. Very small secret, Gina. Small secret. Yeah, very small. Wicked. Hogy került ide, bassz meg? A repülőbe. Jaj, gondold el épp, hogy meglátottam az iskolánál. Upstairs. Oh Na, dear. szép ajándék van. Na Zoli, volt a születésnapod akkor. Apa, az én iskolám. Buzi magyarok. Apa, az iskolámnál nagyon meglepő. Mentsünk ki a kis aljét. Very happy now. She's little sister.